Molnár Szilviával beszélgetek, aki meggyógyult egy nagyon nehezen gyógyítható betegségből. Elmondanád a történetedet? 6 éve szenvedtem az endometriózis betegségből, ami méhen kívüli mélyszövetek felszabadulását jelenti, és nem igazán gyógyítható érzésekkel jár, és meddőséget okoz. Műtétet nem szerettem volna, mert nagyon szerettem volna gyereket szülni. Nagyon el voltam keseredve, és 2013-ban fordultam a Dunavarsanyi Reiki Klubhoz segítségért. Káros földsugárzások el lettek terelve a hálóhelyemen, és energiafeltöltéseket kaptam a Reiki Klubban. Behangolást kaptam a Gendai Reiki első fokozatára, és felkerültem az országos energialistára is. Naponta gyakoroltam az egyszerű energiafeltöltő gyakorlatokat, és a tünetek nagyon gyorsan javultak. Később terhes lettem, és nagyon bizakodtam, mert az ultron kimutatta, hogy minden rendben van. 2015 áprilisában megszületett kisfiunk Noál Péter, és a férjemmel együtt nagyon boldogok vagyunk. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a segítséget, azt üzenem mindenkinek, hogy betegségekkel keressenek meg egy reiki közösséget.